A Phlox subulata, az árlevelű lángvirág egy fantasztikus lágyszárú évelő, kis párnákat képez, talajtakaró növény, és nagyszerűen benövi a rendelkezésre álló területet, úgyhogy sziklakertekbe, rézsűs területekre, de akár barkóládába, kőedényekbe ideális választás. Itt is a Néprajzi Múzeum tetején ilyen kövek között növekedik, és egy nagyon jó lejtős területen, jó vízelteresztő képességű területen érzi jól magát, tehát ahol nagyon nagyagos a talaj, tömörödött a talaj, megáll néha a víz, oda nem szabad ültetni, hiszen az elpusztítja a növényt, tehát jó vízelteresztő képességű talaj kell. Itt is ásványi mulccsal van borítva, hiszen szereti a minél melegebb, minél naposabb körülményeket, hogy gyorsan megszáradjon a felszín, tehát ne fakéreggel, fa aprítékkal mulcsozunk, hanem ásványi mulccsal. Rengeteg színben előfordul, fehéren át a rózsaszínen át a pinkesig, de már círmostal is találkoztam. Ami még fontos, hogy semleges vagy enyhén savas pH-jú talajon érzi jól magát, nagyon messzes talajban nem szeret, úgyhogy ahol messzes a talajot, egy kicsit savanyítani kell, vagy a pH semleges felé elvinni. Szaporítása nagyon egyszerű, zöld dugvánnyal is lehet, vagy tavasszal tőosztással, és akinél nagyon elővekszik a phlox, ott száradhat a közepe, kiürülhet a közepe, akkor néhány évente érdemes teljesen visszavágni, betápozni, megöntözni, és akkor felfrissül, megújul, és akkor jó pár évig ismét díszíti a kertjeinket, tetőkerteket, sziklakerteket. Ugye a Phlox subulata, az árlevelű lángvirág egy fantasztikus, talajtakaró, lágyszárú évelő növény.